Angyal hozott üzenetet, én bizony felkerekedek, megkeresem Betlehemet. Betlehemes műsorral köszöntötték a szépkorúakat a Szent Imre katolikus óvoda csöpségei a nyíregyházi magyarok nagyasszonya templomban. Már hagyomány, hogy december közepén karácsonyi ünnepséget rendeznek a megye nyugdíjasainak, hozzátartozóinak. Az eseményen az idősellátásban tevékenykedő szociális dolgozóknak is köszönetet mondott a szervező Életforrása Egyesület, valamint a Megyei Nyugdíjas Szervezetek Szövetsége. Minden évben megünnepeljük, illetve köszöntjük az ebben az évben kerekházasság évfordulót ünneplőket, az 50, 55, 60, 65 éves házasság évfordulósokat. Igaz, hogy ebben az évben most nincs 65 éves, de vannak 60 éves. Az elmúlt évben meg 70 éves házasság évfordulót ünneplőt is köszöntöttünk, illetve a szociális területen dolgozók közül 20, 30 és 40 éves házasság évfordulósokat is köszöntjük, majd az Életforrás Egyesület elnöke és munkatársai, hiszen most ők is társultak ehhez az ünnepségünkhöz, mert azt gondolom, hogy sokat tesznek azért, hogy a generációkat összehozzák, illetve az aktív dolgozókat és az időseket próbálnak mentálisan és fizikálisan meg adományokkal is támogatni bennünket, időseket, illetve azokat a dolgozókat, akik igen nehéz körülmények között és sok-sok emberen segítenek. Az eseményen Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés elnöke azt mondta, a karácsony olyan emberi tapasztalat, amely kultúrákon, civilizációkon, történelmi korokon túlmutató jelentéssel bír. Ez az ünnep a kereszténység számára Jézus eljövetelét hirdeti, azt, hogy az ember életet tart valahová a megváltás reményében. Egy olyan alkalom, ami hálára ösztönöz bennünket, illetve a hálán kifejezésére ösztönöz bennünket az előttünk lévő generációkkal szemben. Különösen így karácsony közelettével pedig nagyon aktuális ez a hála és a köszönet, és bízom benne, hogy mindenkinek a szívében megszületik a kis Jézus így karácsony közelettével. Vinnai Győző, a térség országgyűlési képviselője elmondta, egy társadalom fokmérője, hogy hogyan gondoskodik az idősekről. Magyarországon körülbelül 2,4 millió nyugdíjas, a társadalom egynegyede elérte már az öregségi nyugdíjkorhatárt, és nem mindegy, hogy milyen nyugdíjakból kell megélniük, különösen most, mikor az energiaárak az egekben vannak, és az infláció is elszabadult, valljuk be őszintén. Ezért örömteli a mai bejelentés, amit a kormányfő bejelentett, hogy január 1-től 15%-kal emelkednek a nyugdíjak. Ez azt jelenti, hogy sikerült talán a reál értékét, vagy közel a reál értékét megőrizni a nyugdíjoknak. Ne felejtsük el, hogy februárban 13. havi nyugdíj is érkezik, és most novemberben nyugdíjprémiumot is kaptak a nyugdíjasok. Igyekszünk minden tőlünk telhetőt megtenni, hogy ne sújtsa őket ez az áremelkedés. A Megyei Nyugdíjas Szervezetek Szövetségéhez 68 egyesület, illetve klub tartozik, melyek mintegy 3000 szépkorú tagot számlálnak. A megyei karácsonyi ünnepségre több településről közel 800-an érkeztek, köztük idősek, hozzátartozók és a szociális ellátás területén dolgozók. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, hála király, mi vagyunk.